És csapó egy! Hát szevasztok élőben, én Pityu vagyok. Hát és íme egy pászínázzal fogok jelentkezni nektek. A főszerepben Malacka, szevasztok! És Rókakoma, szevasztok! Akkor kezdődjön is a játék. Kamerálás be! És figyeljük! Korong! Háj, kettő! Szia! Szia! Ki vagy te? Az én nevem Rókakoma. És te ki vagy? Én Malacka vagyok. Verekedünk? Aha, verekedjünk. Ezt tanítja anyád, akkor ezt kapsz el. És kifeküdt. 1, 2. De visszajött, emberek. És kifeküdt Malacka. Ennyi volt.